Az ENSZ 1999-ben nyilvánította február 21-ét nemzetközi anyanyelvi nappá. 2001-ben az Anyanyelv Világnapja első alkalommal községünkben is meg lett tartva. A Kovasicai községben hivatalos használatban 4 nyelv van: szlovák, magyar, román és a szerb nyelv. Ami a fiatalokat illeti, megtörténik, hogy a nemzedéknek megvan a saját szókifejezése. Ez nem nagy veszély, mivel ez csak átmeneti, de szükséges a saját nyelvi kultúra kialakítása, hogy megtanulhassák saját nyelvük általános hagyományát. Emlékeztetésként elmondható, hogy országunk 2006-ban hagyta jóvá az európai alapokmányt a regionális és a kisebbségi nyelvekről. A Vajdasági Szociáldemokrata Liga községi bizottság tagjai az anyanyelv nemzetközi napja alkalmából tegnap e nap jelentőségét hangsúlyozták. Tisztelt polgárok a Kovasicai községben! A Vajdasági Szociáldemokrata Liga büszke arra, hogy a Vajdaság autonóm tartományban olvasnak, írnak és beszélnek szerb, magyar, román, ruszin, szlovák, horvát és más nyelven. Mi a Ligában úgy gondoljuk, hogy ez a kötelessége minden polgárnak, hogy minden nap, egész éven keresztül ápolja a nyelv kultúráját. Az anyanyelv nemzetközi napján ünneplik, hogy támogassák a nyelvi kultúrát.